Hát sziasztok, én Csabika vagyok, és ebben a videóban egy nagyon jó dolgot fogunk csinálni. Lássátok, felszerelkeztem minden. Szerintetek mi fog lenni? Na vajon mi? És lesz ilyen ez a challenge máma, mert most veszem ezt a videót, na mindegy. Na, szerintetek mi lesz? Mi van? Ja, nem ez. Nem láthatok sem. Legyen ezt. Tessék. Pocket Edition 0.16. Nem tudjátok, de szerintem tudjátok, ebből bevettem a fejem, hogy még 0.15,8 volt. Most már, mert kikapcsolt a tabletem, és frissült a Minecraft, vagyis bekapcsoltam, és frissült a Minecraft, és most bevettem. Nem fogom megint. És most mi történt? Mi van? Ja. Itt van. Nem. Így. Survival mode. Szóval ilyen tudok cheatelni, meg minden. És most mit fogunk csinálni? Azt már is megmutatom. És megmutatom. Egyébként már is megmutatom, milyen cuccaim vannak, csak még megidézem. Gyorsan, most futás videó. Egy nagyon jól enchantolt kardon. Ilyen szedtem. Ja, most nem tudom megmutatni. Robbanás. Egy nagyon jó ilyen. Gondolom. Egyébként. Na. Ja. Jó. Jaj. Buta vagyok. Nem tudtam, miért nem tudok lőni. Amit elfelejtettem. Bocsánat. Hogy azt panolhatom le újra. És nincs nálam a cuccok. Na mindegy. Ezt panolom most kreatívban megint. Bocsánat. Buta voltam. Igen, még át kell raknom. Peaceful volt normálra. De előbb. Ennyit megcsinálok. Fogok egy chestikét. Bocsánat, hogy itt hülyeskedek. Még igen van bacon, nedeztem, kell. És itt hagyok magamnál. Nagy fejet. Már csak egy kell. Egyébként van biszkinem van. Ja? Nem mutatom milyen. Csak előbb. Milyen cuccaim vannak. Nagyon jól felencsátoltam a kardomat, csak úgy, hogy összeraktam egy csomó kardot. Így. Ezt nem tudtam ki. Akkor... először akkor a kardom. Ugye látszik, jól fel van encsátolva. Most azt szedtem, ja, de jó, és itt van zombie skin. Ez, és remélem megtartok. Ilyen enchantok vannak. Akkor a menedzsben jön, de, és a másikon pedig ilyen, most
gyorsan kifogom. Még ugyebár OP, lángolód, mert ezt tetszik, mentőrút mutatni, és kaja. Bár, ja, meg. Nem könnyű. Nem easy. Puti. Ne. Aj, robban. Mondtátok, hogy ne. Azt gondolom, mondtátok magatokban, hogy nem lenne elég 64 éves idejük, Infinity-vel rajta, ha nem láttátok. Ne, nem vett ezt a hülye effektet. Azért erős az ilyen, hogy jól látom. De bele is szeretnénk csapni, nem csak kézzel. Jó, mindjárt OP. A küldetés. Mi a küldetés? Megszerezzük a Nether Start. Ne, elment, hol van? Tud speedelni. Na, valami történt, belakolt. Jaj. Mindjárt leviszem félig az életét. Kellett volna Blaze-ot helyett raknom, mert láttam az egyik videóban, hogy még az is sebzi. Hát mert a halálisten ugyan, és a holnap az ilyen boldog dolog. Minket még emelkedem halálisten, de mindenki tudja, hogy hirtelen ez. Egyébként, hogy csak tudok modot berakni, mert egyszer már sikerült. Jaj! Jó, most már beesett egy OP-t. Jaj! Hogy feldobott? Aj! Ne, hol van? Hol vagy? Te! Bejöttek! Menjél ki! Bocsánat. Ez nehéz. Alig bírom elkapni. Ráadásul még úgy megy, mint a hülye. Olyan gyors. Majdnem! Ne! De tüzes az így. Veszünk, de mégsem. No, nem meg a fejbe tudjalak lőni. Elég tudok célozni egyébként is. Ahogy bejött ez az új, fél élet van. Most nem tudtam eltalálni egyszerűen. Az mit történt? Alig bírom sövezni, és nem is tudom. Hé, évesző. Mit csinálsz, évesző? Jaj, nem tudom, hogy éveszővel is nem akar idejönni. De rajt! Ne, azaz! Elkaptam! Kardal! Azaz! Mindent! Várjál! Segíts! El fogod intézni! Várjál! Remélem szurkoltok. Várjál! Azaz! Mikor alatta vagyunk a legjobbak, mert elég tud alulra. Jaj! Ilyenkor nagyon kéne körülbelül. Jó, ez mi volt? Ez nagyon erős. Ne, leártad a jó pénz. Nem tudom, mert nem jó, hogy felejár az OP-d. Most tudom, ez így nem jó, hogy van OP, meg minden, mert így nagyon könnyű. De nem könnyű. Mert tableten nehéz játszani, már rég. Már rég ne volt valaki már szerintem, hogy segítem. Nem tudok. Karácsonytól lehet, csak lehet. Jó! Ilyenkor, hogyha neked megöbből, akkor megölsz, ezt hallottam, és ezt láttam YouTube-on. Olyan jól volt, meg volt védelem 50-es direkt bemutatta, hogy ha leviszitek fél életre és így csinálja, és nektek meg OP-val is, akkor megöl egyből. Szóval ne csináld így többet. Mindennek van!
Nézzétek mennyi az élete, megpróbálom még egyszer ilyen. Mennyi? Ó, de meg lehet állítani ezt könnyen. Rálősz egyet, gondolom, rálősz, mert most rálőttem és megállt. Jaj, keringő! Hüss, és majd megszurkolok, nem baj. Gyere ide. Ráadásul meg nagyon így játszom, hogy split control. Ez azt hiszem az első videóm, amikor split control-jal játszok. Nézzétek még kétüt is! Mi a szar? Ne, hagyj el! Ne, úgy. Nem adtam építőblokkot magamnak. Francba. Már. Hol van az a hülye? Lögj fel! Nézzétek, mennyi élete van! Egyszer ki! Most itt elkaptam mennyi életem! Mi az? Megöltem! Jaj! Alig adott XP-t, és itt! Itt a Nether Star! Figyeljetek, gyerekek! Felnőttek, 18 éven felüliek, szerintem nem nagyon néznek ilyen videókat. Max nagyobb videósokat. De azért nézzétek, várjatok. Egyébként szerintem 0.15-ben, egész 8-ban szerintem sokkal volt a víznek. Most mindent megváltoztattak, azt hiszem. És itt van. Nether Star! Hogy tudták megcsinálni? Nem értem, hogy nézzétek. Csillagjon ugyanúgy, mint ez, mint hogy csak enchant lenne rajta, de nincs is semmi rajta. Várjunk csak. Elmegyünk most valahova. Azt hiszem erre van. Jaj, mi ez az brutális nap? Mi van? De jó. Ott majd én akarok. Nyugodt. Nem. Pályázás. Lehet, hogy csak elejtették túl alá. Mert itt van egy creeper spawner. Tohiklis. Aztán ott 4. Csak 4 OP-t. Azt hittem, nem ezt elütöttem. Hogy 12 marad. Most marad 64. De most tényleg azt hittem, hogy mindig úgy kell leszenni, hogy basszus, csak együtt. Értitek? Itt a creep, légy ne robbanj. Nem! És nem. Köszönöm, te megölték. Megáltalán meg. Tudok beszélni? Nem? Oké. Ups. Nagyon nehéz. Most volt nálam föld, vagy mi? Nincs 3 volt. Ó, persze. Már is vége van a videónak, csak már nagyon hosszú. Na mindegy, én voltam Csabi. Settings. Ó, hogy mi? Ezt még nem tettem meg. Aj! Mindegy. Sziasztok, sziasztok, én kivállottam itt ebben a videóban, ugyebár volt is itt a időbosszot is. Mindegy, nyomjatok a lájkot, és iratkozzatok fel, és hát írjatok kommenteket. Sziasztok!